Üdvözlünk téged, kedves régi vagy új jó barátunk! Most az 1973. decemberében alakult Fix együttes 38 év után megjelent CD-jét hallgatod. Még az előző évezred utolsó évszázadában játszottunk utoljára együtt, egészen pontosan 76 szilveszterén. Aztán az új évezred második évtizedének elején, 2011 májusában találkoztunk, ökörködtünk és örömködtünk. Örömzenéltünk. Csak a zenéért. És ez lett belőle. Bizonyíték, hogy öreg zenész nem vénzenész. Meg így az unokáink is elhiszik, hogy mi akkor. Ajánljuk neked is.